Sziasztok, sziasztok! Itt Miharu, és újra elérkezett a Parapéntek, méghozzá a Beast Inside nevezetű játékkal, ugye, hát azért vagytok itt. Úgyhogy folytassuk menyussal, mert ugye azt hiszem, hogy ott hagytuk abba az előző részt, hogy menyust leraktam az ajtóba, de aztán menyus eltűnt, úgyhogy nem annyira örültem neki. Viszont, akkor nézzük is ezt a csodálatot. Egy kicsit fáradt arcomért. Na. Szóval és tettel. Hova is raktam a játékot? Oké. Okay. És le van lapulva a sírom. Így néz ki, hogyha megmosom. Így ilyen. Ilyen lapos. Igen, igen. Csak hogy állja valami értelmesen. Jó, continue. Hol is hagytuk abba? Ó, megvan! Igen! Ott hagytuk abba az előző epizódot, hogy a csodálatosan és fantasztikusan csodálatos házba kerültünk be. Ami igazából az jelenkorban már le van égve, de ugye visszamentünk az előző történetszálhoz. Én kíváncsi vagyok, hogy hogyan fog kapcsolódni az a történetszál a jelenkori énünkhöz. Nem tudom, de úgy érdekes lesz. Na mindegy. Na! Igen, itt volt az, hogy elhagytam szegény a menyust. Keresni kéne egy menyust. Nem lehet itt? Dehogy, aha. Keresni kéne egy másik menyust. Már csak azért, mert a menyus az mindig megvéd. Vagy egy széket keresünk? És itt volt az, hogy belém futott a ribi. Azt majdnem infarktusban haltam meg. Nem baj. Ja, várjunk, várjunk. Hát nem kell itt keresni menyust. Hát hiszen a lent a föld szinten annyi menyus van, amennyit csak akarok. Amúgy, amit az előző részben is azt hiszem mondtam, ez zseniális ez a nagy ablak. A lényeg az, hogy... az előző részben ugye ezt elolvastuk már, és az lényeg az, hogy ugye nem szabadna kinyitni. De ez no problem. Mi ezt megtesszük akkor is, ha nem tetszik a játéknak. Vagyis, hogy... nem a játéknak nem tetszik, hanem... olyan hangos a játék a fülemben. Nem tudom, hogy mennyire hangos ez így. Ah! Üsse kavics. Jó kis hangok vannak. Jó, hogy itt a fülesen kell, az itt lehet itt állítgatni. Azért. Amúgy brutál. Brutál hangos. Na! Hol voltunk? Hogy voltunk? Ja, 106-os. Ide kellett menni. Ó, itt van egy csomó menyus. Na! Itt kellett valamit csinálni. Valamiért be kellett jönni ide. Azt még nem tudom, hogy miért, de nagyon kell pisilni. Mármint a való életbe. Mert már kiver a víz. Kiver a... Ó. Oh. Ó. Oh. Mindent ugye át kell kutatni, nagyon fontos. Igen, valaki sutkorászik már megint. Nem bír magával. De mi az, ami miatt? Zárva. Ó! Oh. Ó, oh, nagyon helyes.
Igen. De mi az? Az minden, mind zárva van. Ó. Oh. Ja igen, az előzőben is ugye megnéztük ezt, ez egy... pszichológusnak a felkeresése. Oké, okay. És akkor most ezzel jöttünk, melyben felvegyünk egy csomó cuccot. Valaki sugdorászik. Az igen. Meg ezeket nem lehet kinyitni. Szóval így... Lokkolva van. Azért megnézzük, hogy hátha itt a kulcs. Vagy nem. Pak! Ha! Na jó van. Jó, hát... úgy látom, hogy nem látok itt semmit. Viszont egy menyust, azt igen, szóval... Basz! Az ívgörcs! Erre nem emlékeztem, az előző részben is ez volt. Az ívgörcs... És mind lokka... Mind lokkolva van. Menyus, csinálj valamit. Suhog! Susog! Hát... Infarktus ér. Esküszöm. Olyan hangos. Na. Azt tudom, erre emlékszem, hogy ugye harag volt a bedany. Ó, baszki. És erre emlékeztem, mert fura hangok voltak itt. Oké. Okay. Veszem a hangokat a fülembe, mert... Az meg... Jó. Menyus, gyere csak ide egy kicsit. Ó, be akarok én oda menni. Annyira nem, mint kétszer ennyire igen. Tehát, hogy... Jó, de van. Bár már menyus beküldtük, szóval így... Ó, Uram Isten, Jézus Mária, Szent József, pisilni kell. Nem bírom a stresszt. Hogy fújja a kis hátát a szél? Ó. The union uniform was just a disguise. It's all getting Persze van zárva. Oké. Okay. Itt nem lesznek jó dolgok. Itt zárva vannak a dolgok. Most.
Hát most akkor ezt a... Ó, itt egy már... Ó, nem megyünk el a izé menyus nélkül. Na. Ó, már... Menyus. Hát ez meg mi a... Menyus, gyere ide a székre. Nyugodj meg. Attól megnyugszol. Természetesen zárva, nagyon helyes. Oh, itt egy hulla. Annyira jó egyébként, hogy... És mit csináltál ma? Nem sokat. Főztem, meg hullákra vadásztam. Ó, oh, de jó volt neked. Mindjárt biztos mondják, hogy... Micsoda, micsoda ilyen hátvakaró. Amúgy tudom, hogy nem az, de... Oh, Rike, milyen jól csináltak ezért, ezeket a... tésztás bigyókat. Na. Vedd ki. Vedd már ki. Hó, be van az akadva. Kattingatok, kattingatok. Nyímán ki-e? Oh. Jó, nehéz volt kiszedni. Azt azért meg kell vallanom. Oké. Okay. Azok a izék, oké. Okay. Azok nem fontosak. Maucát, meg mindenki. Persze, hogy zárva. Igen. Micsoda? These damn roots again. They seem too tough for me just to break them. Igen. With my bare hands, I need some kind of sharp tool. Igen. A lényeg az, hogy akkor, hát, ki kezd. Ki kellett volna szedni a hullából azt a szart. De eltűnt a hulla. Jó van, eltűnt a hulla. Persze, ez teljesen normális. Teljesen menyus. Gyere ide. Nézed meg, van ott valaki. Mit csinálok most? Úrinő, mondjára megoldottam a problémát. Ne szórakozz velem, jó? Tesó. Meg a menyusommal se, jó? Bitch! Átlépünk. Le kell törölni a lábunkat, mert tészta vér lesz. Törő-törő. Nézd ma. Ez viszont nem Mária, ez a Jézus. Lerakjuk. Megijedtem. A hangtól. Menyusom, gyere velem! Menyus! Nyisd ki! Hát ja, hogy? Aha!
Mi van, mi van, mi van, mi van? Jézus Isten, mi van ez a hang? Mi volt ez a hang? Menyus. Szabadon kéne engedjelek téged, nem? Hát én... Jaj, megint ezek a hangok. Hát infarktusba halok meg. Édes Istenem. Nézd már. Mária hogy zsugázik? Hííííí. Ha ott lemegyek, tuti nem tudok visszajönni. Ott kapjak szívinfarktust. Ó, te. Ó, te. Menj most, várj egy kicsikét, meg kell nézzem itt, hol vagyok. Jó. Oké. Helyes. Igaz, hogy Bathorról vagyok. Na! Ó! Már... Ó! Mi van? A szívem. You're a judge, and you should know how to bend the law without breaking it. The contract states you can both hand over your shares without each other's consent. I'm sorry, George, but you signed it yourself. I never thought that bastard would try to outwit me, and that his demented spawn would sneak into the mine. What do you expect? The brat cannot inherit. We have to persuade that old fart somehow, or we'll end up with nothing. Did that really happen? Did they plot against my father and me? Szóval a fater. A kalapos csávó a fater. A csávó egyébként így. De milyen jó szobája van már, haló? Most így. Wow. Persze, be van zárva. Gyere, menyus. Állj, maradj ott. Be van zárva. Ki hitte va... Oké. Aha. Hát... bonyolódik a történet, de olyan, mint hogyha kicsit... Tehát így... Te nem akar nagyon elmesélni a... Játék. Nem azt mondom, hogy semmit, de azért... De azért érdekes... sztori. Ez biztos. Megint suhogások vannak. Ez itt végig... Zárva, egyértelmű. Egy kis pia. Hát az mindig kell. Jó van, jó van. Hú. Oké.
Most akkor mi van? The reception key should be somewhere. Hát sejtettem, hogy kéne egy kulcs, valóban, bármilyen hihetetlen. Jó, akkor valami olyasmi volt, amit nem vettem észre. Valahol. Tehát az az asztalban, hát meg nem is kutattam. Pedig én mondom mindig, hogy kutatni kell. Igen. Az igen, hogy repül a papíros. Okay, menyus. Azért. Menyus nélkül sehova. Sehova. Baszd! Állj! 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 Erről... Egy kurva szó nem esett. Ez a nő... Kicsoda. Állj! Állj! A szívemben... Csak egyetlen egy nőnek van hely, az viszont... A Conjuring House-ban lévő lopó, tökű, csöcsű, nyanya. Még egyet nem bírok elviselni. Még egyet nem bírok elviselni. Nem megy. Egyszerűen a szívem nem tudja befogadni. Úgyhogy én úgy érzem, hogy ennek a résznek itt, ebben a percben, Így vége van, mert megőrülök. Úgyhogy ennyi lett volna. Köszönöm, itt lettetek, és hát akkor sziasztok. Na jó, nem, vicceltem. Oké. Megint futni kell. Jó van. Baszd! Most mi történt? Azt se tudtam, hova futok. Azt se tudtam, hova... Futok, csak futottam. Hátra hagytam menyust! Hátra maradt menyus! Oké. Ugyanott vagyok, az előbb elkezdtem. Valaki most ezt magyarázza el, jó? Tehát, hogy... Nem tudok visszamenni. Nem tud annyira legugolni, hogy... De, jó, azt hittem. Én itt fogok aludni. Esküszöm. Itt teljesen biztonságban érzem magam. Nem értem. Onnan föntről leugrottam, érted? És nem vettem föl egy cuccot. Láttam, hogy ott vannak is izé, és nem vettem föl. Fú, baszt.
most akkor ilyenkor mi van? Most ezt jó, hogy megtettem? Vagy nem jó? A szívem! Jézus Mária, Szent József, mit suhan? Azt hiszi, hogy izé? A pincében van? Nem a kis kínai, aki ott tartok, hogy gyártsa a ruháimat. Baszd meg. Na. Értem. Fel kell menni a lépcsőn a 203-asba. Az nagyon jó, csak az a probléma, egy elhagytam menüst. Nem baj, van itt nekünk... Menj innen, nem te. Van itt nekünk Máriánk. Az még... Ezzel tudunk valamit kezdeni. Ah, ki vagy te? Ah, Juliska, nem kell. Gyere ide. Mária. Ez a játék nem kímél amúgy. Csak benézek. Te jószagú úristen. Te jószagú. Aha. Mi van? Mi van? Valami szerencsé... Ó, baszt. Mária. Várj egy kicsit. Láttátok a csávot a csákánnyal, vagy mi a jóistennel a kezében? Mária, nézzél széjjel. Van ott valaki? Ó, hát én nem merek bemenni. Halló? Tehát az tele vagyok már izgalomakkal. Na. Én inkább itt kint megászhatom magamat az esőbe, a testemet. Na, szép az időnk, szerintem. Szerintem teljesen rendben van. Kell egy kis üdít. Kell egy kis üdítő, mert megőrülök. Szívinfarktusom lesz. Egyszer biztos. Nem állok készen, de... Még pár percet el tudok viselni ebből a játékból. Egész jó. Még Mari is beleremeg. Ó, itt egy mentés. Oké. Látjátok ezt? Jobb oldalt lent? Itt ment a játék. Ó, de miért ment? Mari! Semmi baj, ne izgulj, nem lesz semmi baj, megvédelek! Úgy utálom a bujkálós, menekülős, atya úr istent. From 202 I can easily get to the next room. I need to know how much he has found out.
itt vagyunk most. És be kell mennünk a 203-asba? Az a másik. Vagy most itt, ott... Vagy mi? Ott vagyunk, az ajtó ott van, de akkor a... Ajjaj. Nézzük, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, éppen hogy 10 másodperc, és megfordul. Csukd már be! Ó, megint ment a játék. De jó. Ez azt jelenti, hogy lesz még valami jóság itt, ami rám vár. Akartam is kérni, hogy már elég... Nem kaptam eléggé szívinfarktust. Végül is, please, valamit még a szemembe, az arcomba, mindenhova. Csapjatok bele. Csak nyugodtan, semmi pánik, no problem, mindenkit kedves és nyugodt, és... Baszki, elhagytam Marit. Francba! Mari! Nincs itt egy Mari. Hát itt. Könyvek. Nem hiszem el, ez az egész ház tele volt izével, hívővel, érted? Erre itt nincs itt egy Mari. Van, aki jó lesz a... Mi ez? Itt valami bor. Majdnem, de mindegy. Jó lesz. Ó, mit? Ja? Leestünk. Be lehet menni így a... Haszontalabb valami vagy, mint a Mari. Itt most a 200... Háromban. Ahova kellett feljönni elméletileg először. Hú. Szívem nem bírja a stresszt. Olyan szinte már kezd egy kicsit fájni a fejem. Gilman! Open the door! Gilman, nyisd ki az ajtót! Szia, beszélünk kell, csak te és én. I don't really know why you're so upset. I really... You aren't the only hack who thought he could smell. Látszik, sokan voltak ebben a fogadóban egyébként, akik nem kedvelték egymást. I just want to sort this out. There's something unsettling going on in this charming little corner of the world. So many people have gone missing, including your friend, Judge John Norton. I want to find him. Please. That's my sole motivation. You can shove him up your ass. You want to prove I'm responsible for his vanishing, because you're just... Okay. Repkednek a seggek. Megnevezés. The word publicity sounds strange, coming from someone specializing in sweeping things under the rug. 2 years have passed since the incident in the mine, and many things still remain unclear. People lost their lives. Many others have gone missing since, and you act like it was just a minor incident. It was an accident. Nem fölvenni, mi beszélgetnek, jó? Ám baj. And ruin my business. That's all. Oh, I'm afraid that's not all. Ever since then, people have gone missing in the area. Many people, even guests of this establishment. Enough! I want you out of my inn by tomorrow. You hear me? A csávónak kezdenek elmenni otthonról. Igazából. Meg se lepődtem. Nobody knows if he ever came back. We must retrace his steps. There may still be traces of what happened back then. I
vaguely remember the accident, but gunpowder barrels, missing people? What's happened here? My father was a cruel man. I can't deny that. Okay. Itt a menyus, itt van a kereszt. Van itt minden, menyus, kereszt. Jó, hát be van zárva, akkor más módját kell találni a kiutásnak a szobából. Hát így menyus. Van egy bizniszem számodra. Öpszé. Na. Oké. Nem á. Igen, tessék. This can't be real. Ez nem lehet egy valós. Hát valóban. Tisztantani kell. A szívem nem bír a stresszt. Az egy kéjballangot csinált ide valaki, hallod? Kibojtotta a ketchupot. Lekente a falat. Azt máshol tette be a vezetéket a falba. Nem bír magával. Jézusom! Most csak nem látom belőle semmit már. Jó, hát nagyon kéjballang. Oké. Okay. Azt mondja, elvent az eszem. Hát, ezt látom. Ó, ment a játék. Jaj, de jó. Ott lenne a kijárat, de hát nem megyünk ki. Ugye be? De te... De az a csávó... Menyus. Öld meg. Kapd el. Menyus. Várjál majd még egyszer. Kidobtuk! Nagyon jó! Várja! Pik! Ezt neki lehet dobni, érted? De menő? Jó van. Akkor nem megyünk föl sem, mert minek. Azt várja, neki dobom az angyalt. Menjünk, azért nem kockáztatjuk, nem lehet neki dobni. Csak valami más, mert neki tudok dobni. Francba? Mindegy, mennyis elintézte volna. Lelágta volna a kis tökinnyóját. Nem. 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 Nem vagyok hajlandó megint futni. Elegem van. Teljesen. Ki vagyok? Is it only in my head? Na, vezet a játék. Azt akarja, hogy erre jöjjek. Ez még romantikusus lenne, ha nem lett tiszta vér a fal, de igaz? És ment a játék. Kedves Istenem. Nem akarom. Jó Istenem, miért mentett a játék? Menyus.
Miért van ennyi lámpás? Jó, itt boss fight lesz, gyerekek! Anyós! Toljad már, mi van? Nem ettél elég babot gyerekkorodban, vagy mi van veled? Az meg, mi a jó Isten szent szarja? Fus! Fus! Oké! Okay. Nem arra. Várj! Merre? Micsoda? Gyerünk már! Nyissad! Csupa, fus. Mentett a játék, jó, oké, ezek szerint kijött, nagyon jó. Utálom, gyűlölöm, még mindig utálom, és még mindig gyűlölöm. Nem szeretek futkározni, állj, merre kell, arra kell, jó. Ja, Istenem, oké, rendben van. Semmi baj, nem félünk, hát minek féljünk. Csak úristen, ne szakadt. Nem arra megyünk természetesen, ennek is ki akart volna arra menni. Megint mentett a játék, úgy láttam, oké, semmi gond. És fús, ugorj! Persze. Vágya, úristen! Meghaltam! De merre kellett volna futni? Oké. Okay. A szívem nem bírja a stresszt. Oké. Semmi baj. No problem. Mindig is erre vágytam. Mindig is azt akartam, hogy egy kicsit mennyessék a hajamat így. Az egyik oldalt, mert túl hosszú. Elintézte. Ketté vágta, hogy egyenes legyen. A hajvonalam pont középen. Beigazgatta a frizurát. Mi van? Innen kezdem? Micsoda? Ne már! I have to run. Ha egyszer elrontom, mindig innen kéne kezdenem. Ez mekkora szarság, de már? Azt se tudom, gyerekek, hogy hova kéne futni, csak megyek, érted? Ja, erre így. Ja, jó van. Ezt nem mondta senki. Sikítozik itt. Baszd! Jó van. Jaj, mamma mia, szent Jóska! Merre kellett volna ugrani? Fuss már! Istenem! Miért megyek be megint a sötétbe? És most jó, hogy leugrottam? Vagy mi történt? Hű, gyerekek! Én ezt annyira örültem, hogy jó, hogy voltak ilyen jumpscare-ek, meg voltak ilyen igyezgetések, meg ilyen feladatokat, amit meg kellett oldani, de az, hogy már megint futkározok, már megint jön valami mögöttem, utánam lohol, és nem bír magával. Azt egyszerűen nem bírom. Hát ki vagyok? Nézzétek, már őszül a szemöldököm. És nézve, elkezdtem viszketni a stressztől. Brrr, jó van, szerintem itt ez a játék most ment. Tudom, hogy nem lett egy óra a videó,
csak háromnegyed, de akkor is szerintem nézzük meg, hogy most mi történik, amit betölti, azt csihagyjunk le, nyugodjunk meg, no problem. Nem akarok többet futkározni. Na. Nem, visszatértem az a srácra. Where am I? How all of a sudden did someone knock me out when I was at the ruins? But why would they drag me here? Chapter here. And how am I supposed to go home? Akkor most a csávóval vagyunk. Amint ugyan jó van. Aki üldöztük a kémet. Ó, itt van ilyen izé. I need to find the way home. Milyen jól néz ki már ez a játék. Mégis full grafon, persze. De ez a részletességű játék, tehát nem akad, de az izé, az meg igen. There's a map lying there. Felvettük. Okay. Régi ház privát. Én meg olyan messze vagyok a háztól. Te jó ég, hát hova keveredtem? According to the map, the house should be nearby. I just have to make it through that cave. Mert nagyon ajánlom, hogy senki se kövessen. Hát megőrülök. Konkrétan. Ki vagyok az élettől. És fussunk. Na. Á, és ehhez kellett az izé. Na. Nem bírom. Várjál. Nem engedi az egér, hát most... Nem vagyok ilyen béna, vagy de. Na szó. De menő. És ott volt a leégett ház, ott hátul. Tehát ott. És ezt éltem meg a másik karakterrel, hogy kiszabaduljak onnan. Te jó szagú úristen. What? Ilyen világít... Nem, ez ami adótorony. Wow. De jó! Itt vagyok. Ilyen rúnák. Ilyen iszik. Jesus fucking Christ, they're really hanging here. Someone actually did murder these people and leave their bodies here, and this death to traitors. Some psycho thought these people were traitors, but why? Went on some McCarthyite commie witch hunt, was that really what it was about? Or maybe it's some kind of provocation aimed at me. What? Nem tudom, nem vicces, de hogy kigúvott már a szemem. Érdekes, ott látod olyanok, mint egy karácsonyfa. El is. Ó, majdnem meghaltunk. Akkor nem erre kell jönni, jó van. Hú! Aha!
halott emberek azok nem tudnak meghatni. Persze, hogyha halott állatok lennének, már ideg állapotban lettem volna. Na mindegy. Ment a játék? Jól van. Ó, de jó. Menjünk be. Akartam kérni. Christ, is this... Oh, fuck, fuck. What was that? What is going? They must have poisoned me, but how? Coffee. They must have slipped something into my coffee. Ja, igen, most mi, hogy biztos megmérgezték őt. Biztos, hogy akkor a kávéba rakták meg, de mégis hogyan? Na ezeket csak hogy képzelheti ezeket, meg ilyenek? Tehát, hogy láthat ilyeneket? Ez egy halott gyerek, te jó úristen. Na jó, hát én azért... Ez már kicsit kezdi súrolni azt a küszöböt, amit... ami sok. Igazából. De még mindig nem a halott állat. Úgyhogy... De ez már azért... Súrolja az érzelmi intelligenciának azt a részét nálam, ami... Igen. Ment a játék. Úristen, de szép. Mozog a híd. Ha! Fogadjunk. Ezzel figyeljtek meg. Általában mi szokott lenni? Ott van egy régi híd. Kb. 5000 éves. Rámész. Abba a percben így omolik össze alattad. Mindig megszívom. Jó van. Mindegy. Túlélek mindenféle szörnyet, banyát, mit tudom én mit. Erre lezuhanok. What? Mindegy. Ah! Ha elkezdem szállingózni a hajam, azért van bekapcsoltam a kis ventilátoromat, mert nagyon meleg van. De nem szállingózik. Nem baj. Miért tölt ennyit a játék amúgy? Nem is értem. Jól van. Van itt egy 50-500 ezer éve. Mennyi már! Fuck, that was close. Ez közel volt, hát az előbb igen. Damn, they're good. Gotta give them that. They're trying to break me, but I know they're so good tricks. I won't let them know I saw them, though. I'll play their game, but on my rules.
Nem. Úgyhogy semmi. Pedig azt hittem, hogy mindent szét kell, meg kell kukkolni mindent. Na, sose lehet tudni, mit találunk. Na minden. Állj, akkor a másik oldalt mi van? Semmi. Hát jó. Akkor megint bányászunk. Most nem enged futni. Úgyhogy... mindegy, jó van. Érdekes a játék. Szép. Azt meg kell hagyni. Tovább. Nem tudok tovább menni, hallod? De most engedett legugolni. Itt nem engedett. Jó van, hát érdekes. Mindegy. Néha vannak ilyen minibugok, de hát ez nem baj. Ment a játék. Lent valami? Csak kíváncsi voltam. Semmi. Jó. Kód. Nagyon jó. Basszus. Azt akkor... Vajon mi le... U egyenlő B. Meg valaki átugrott. U egyenlő B. U egyenlő B. Mit jelent ez, hogy U egyenlő B? U egyenlő B. Na, vegyük elő a női tudásunkat. U egyenlő B. Jó kérdés. Egyenlő B. És akkor most? Nem mondott ezzel el semmit. U egyenlő B, de mi? Csomó papír. Megtaláltunk egy ilyen izét. Ezen B. U egyenlő B. Milyen B? Hát ez... E4. D9. Igen. G7. Be vannak jelölve a pontok. H2 és K5. Így van. És akkor...
Ez nekem nem mond semmit. Vagy nekünk is az kéne, hogy E-D-G-K-H. Én nem így akarom, mindig. Egy, kettő. Ebből nagyon sok mindenki jön, nem értem. Egyenlő B, és az mit jelent? És az mit jelent? Az biztos, hogy ide kell rakni, mert itt az U egyenlő B. És nem pedig B egyenlő U. Egyenlő P, és akkor volt az, volt egy ilyen... ilyen H... Nem tudom. E-D-G-K-H, E-D-G-K-H. Vannak itt bajok. Fotó Emmáról. Nézzük, még egyszer ezt olvassuk el. Ja, hát ebben nincs olyan sok lényeges info. A Biblia. 12. Aha. Ez is jelent itt valamit, amúgy. De vajon mit? Mert az U egyenlő B, biztos ezen a diszken kell csinálni valamit. És ez így van. Ugyebár. Mert az U egyenlő a B-vel. És akkor innen kéne megcsinálni ilyen dolgokat. Na nézzük. Az U egyenlő B. Szóval azon a síkon kellene. Mozogni. Na, várj csak.
Még egyszer hadd lám azt a diszket. Szóval ott vannak a betűk, azok teljesen mások. Hogyha A betű lesz, akkor az egy H. Ha nyilván az B, és akkor így kéne valamit kirakni. És akkor lehet azok a számok mondanak majd valamit. Na várjál csak. Azt mondja, hogy... Valak rájönni. Milyen betű jönnek ki belőle? Vajon? Még egyszer. Az alsó pedig egy H2. Aha. Oké. Okay. Wow. Még mindig nem értettem, hogy miért új egyenlő. Most értem, hogy miért új egyenlő B, de... Oké. Okay. Értem. Halleluja. Oh. Bitch, please. És akkor... itt most... mi történik? Jó van, jó szűk járatokba járkálok én is. Ja. Ó, hogy vissza lehet jönni. Értem. Oké. Nem, mindenképp le kell esnünk oda. Jó, hát
Akkor erre megyünk. Suckers, you think you can break me like that? With an animal carcass? With a few dead bodies? Seriously? Who do you think I am? Igen, a csávó egy kicsit megrodgyant. És megrodgyannék, hogy mondjuk halottakat látok, halott... ott a ház! Végre... Ja. Végre ott volt a ház, és ment a játék. Oké. Szerintem, mert kiérkeztünk ide a házhoz. Most már. Végre. Hála jó Istennek. Nem bírok lemenni? Szóval végre kiérkeztem ide a házhoz. Úgyhogy legyen az, hogy akkor innen fogom folytatni a következő részt. Basszus, ezen gondol... Ez a rész, ez nagyon durva volt. Menekülni kellett, minden. És ez a végén ez a gondolkozás, hogy U egyenlő B. Mire rájöttem, hogy mi van, azt hittem megőrülök. Úgyhogy mindegy. Úgyhogy most meg lezuhantam. Innen fogom folytatni akkor a következő epizódot nektek. Úgyhogy, hát igazából köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és hogy megnéztétek. Remélem tetszett ez a rész, és a következő is tetszeni fog. Úgyhogy, hát igen, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!